fás legelőn, amit körbevesz minket. Egy fenntartható gazdálkodást szeretnénk folytatni, mert hogy egy olyan örökségen vagyunk, amelyet ilyen csodálatos állapotban sikerült megörökölnünk, és ilyen csodálatos állapotban szeretnénk továbbadni, vagy még ennél csodálatosabban. Hogy mit tehetünk ezért? Hát számtalan sok megfigyelés folyik a területen, és ezeket a megfigyeléseket mind azért folytatjuk, hogy hogyan tudnánk javítani az élhetőbb körülményeket, amely nem csak a legelőnkre volna érvényes, hanem ránk, mint emberi fajra is, hogy egy élhetőbb környezetben éljünk, ahhoz elsősorban ezeket a csodálatos élettereket kell megőrizzük, megvédjük. Mit folytatunk ezeken a legelőken? Hát a legeltetésen túlmenően madármegfigyelések zajlanak, a növényvilágot monitorizáljuk, mivel a fáknak egy olyan ökoszisztéma szolgáltatása is van, ami az emberiség egészségügyi állapotát hivatott javítani, így szabadtéri tevékenységeket folytatunk éppen azért, hogy egy kis jó érzést keltsünk magunkban. Valószínűleg, hogy csak az én hangom hallatszik ebben a mikrofonban, de körülöttünk csicseregnek ezek a fantasztikus madarak, amelyek ezeken a több száz éves fákon fészkelnek. Előttünk, ami nem fog látszani a felvételen, de egy holdfának az életét hallhatjuk, láthatjuk, ahogy a famegrontó rovarok éppen rágják, ahogy a harkályok csipegetnek rajta. Egy fantasztikus környezetben vagyunk. Ezt a fantasztikus környezetet, ezt a fantasztikus biodiverzitást, fajgazdagságot kellene továbbadjuk. Legalább ilyen állapotban, vagy még jobb állapotban, mint amilyenben van. Nagyon érdekes a területen vagyunk, ahol 100 évvel, 150 évvel ezelőtt még erdő volt. Bár egy olyan erdő volt, aminek a megnevezése Szászok erdeje volt a múltban, és ez onnan jön, mert legeltetés folytatódott ezeken a területeken már akkor is, teljesen más formában, mint napjainkban. Akkor disznólegelőként, disznókonda járta és legelte ezeket a tölgyerdőket. Aztán államosítás következett 1947-ben, első lépésként Romániában az erdők lettek államosítva, akkor a szocialista gazdaság, meg a szocialista politika ilyen irányzattal jött, hogy minél több területet adni át a mezőgazdaság számára, így az erdők át lettek alakítva a mezőgazdasági területekké, az állattartásnak kedvezve. A körülöttünk levő erdő így alakult át lépésenként fás legelővé. Jelölő fák, tehát ha távolabb sétálnánk, akkor még az erdő határával is találkozhatnánk. Az erdő határán még fellelhetőek azok a jelölő fák, amelyek a régi erdőt jelölték, határolták. Egy csodálatos élettér jött létre, számtalan sok a fajnak adva élőhelyet, ezt kellene őrizzük. Egy csodálatos fa tövében állunk. Egy olyan világot élünk, amikor mindennek ismerjük az árát. Nagyon kevés dolognak ismerjük az igazi értékét. Ha gazdaságilag nézzük, akkor ennek a fának a gazdasági értéke a nullához közelít. Ha pedig az ökológiai értékét nézzük, akkor egy felbecsülhetetlen értéknek vagyunk a tövében. Egy olyan fa, amelyre azt is mondhatnánk, hogy rovarhotel, számtalan sok rovarnak teremt élőhelyet az ő holdságában. A maga módján ezek a rovarak a különböző madaraknak nyújtanak táplálékot, nyújtanak életteret. Ezáltal kialakul egy olyan fajgazdagság, ami megjelenik a legeltetésben is.
mert nagyon érdekes megfigyeléseink vannak, ahogy a seregélyek a juhok gyapjújából a parazitákat például kipucolják. Na most, hogyha a legelőnkön hiányozna ez a csodálatos holdfa, akkor valószínűleg, hogy sokkal szegényebb volna az élővilága a legelőnknek. Na most ebben a világban persze, hogy a gazdasági haszonra is szükség van, de az ilyen fákra is szükség van. Ez csupán csak rajtunk múlik, gazdálkodókon, tulajdonosokon, hogy felismerjük ezt az értéket, vagy pedig veszendőbe hagyjuk.